Szerinted most felvesz? Ha ki van írva, hogy felvétel. Felvétel. Mit tudom én, mi van odaírva? Hol a Kati egyáltalán? De Veszi? Jó. Már ne nyújj hozzá. Nem nyúlok. Szaladj! Futás! Mire várnak? igen, ez Mi jött? mindig egy jó kérdés. Ja, hát az gáz. Az jó lenne, ha mondanátok a pályát innen kintről. Néhány akadály? 30? Másik oldalról. De! Kétszer lesz veled? Igen. Gyere, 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 gyere!